Miközben be fogom kenni lemagzselével, saját készítésű lemagzselével a hajamat, aközben elmesélek nektek egy pár sztorit. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Ugye itt a lemagzselé, és gondoltam, elmesélem nektek, hogy hogyan fogytam 10 kilót, 0 kalóriaszámolással, 0 koplalással, ebből az új életmóddal. Ugye ezt most már május van, január 26, szóval 4 hónapja csináljuk, és ugye most már több fázison is túl vagyunk. Én magamról beszélek, de ugye nyilván a férjem is csinálja velem, tehát nála is zajlanak az események, közben lehet látni, hogy a hajam még jobban így begöndörödik. 0 kalóriaszámolás, 0 koplalás, és türelemmel, tisztelettel voltam a tempómra, és ugyan próbálkoztam korábban is edzeni, de ugye akkora meló volt az elején, ez olyan, mint amikor a padlást elkezdett kitakarítani. Az elején csak viszed ki a cuccokat, minden poros, felvered a port, szét kell választani, hogy ennek lehet-e bármi értelme megtartani, vagy minden megy a kukába, és csak viszed ki, és aztán egyszer csak eljutsz addig a rétegig, hogy már fel tudod szedni a burkolatokat, meg ha ott alatta kiderül, hogy mi is van alatta. Na most ez van nálunk, ugye most már így a felső dolgokat megszűntek, ezek a könnyen kirakható dolgok, és most már megyünk így a rétegekbe lejjebb, és vannak, tök érdekes megfigyelni, hogy vannak jelzései a szervezetnek, hogy van, amikor a nyelvemen egy picit bedúzzad a hátul ezek, vagy akár lesznek ilyen fehér foltok rajta, és ez azt jelenti, mivel tudom azt, hogy nem ettem rosszat, ez azt jelenti, hogy dolgozik ki rétegről rétegre. Ugye innen indultunk, hogy a férjem 105-106 kg volt, én pedig 64, kiírtam, hogy mi a célom. Ez nem teljesen kőbevésett, mert ahogy edzem, akkor az izomnak több a súlya. Na, hát látható, hogy itt 60-at, 104-et írtunk be, ezek a kockák mind egy hét, akkor itt már itt böjtöltünk, akkor utána egy kicsit följebb ment, és most nem mutatom végig, de lényeg ez a vágyott most, és lényeg, hogy ebbe az utolsó hetekben én már 56 egész valamennyi vagyok, már voltam 55 is, csak pont amikor beírtunk, akkor nem írtam azt be, hogy 55,9, és a férjem pedig a 105-6-ról lement 96,9, de volt már 94,3 is. Ez az új életmód, ami szerintem nálunk ugye meg fog maradni stabilan, illetve ez majd fog változni egy kicsit 80-20%-ba, attól függ, hogy hogyan fogunk regenerálódni, mert az, hogy erősen folyamatban van, egyébként a hajam is sokkal gyorsabban nő, tehát amióta elkezdtem, azóta láthatóan hosszabb. Mi minden héten egyszer felírjuk a súlyunkat, és lehet látni, hogy honnan, hova jutottunk el. Én tavaly nyáron még 90... Mi? Úristen, dehogy, rémálma. 64-65 kiló voltam, de ez a 65 a top, ezt hál' Istennek sosem mentem túl, nem voltam több, de 64 és 65 között kényelmesen voltam tavaly nyáron is. Rengeteget gyalogoltam, tornáztam, és ugye azáltal, hogy az egész életmód és az étkezés nem volt jól beállítva, nem volt jó a szisztéma, ezért biztos te is tapasztalod, akár legyél, főképpen a hölgyek, de az uraknál is az a hason ez a zsírréteg, ami keletkezik, az azért keletkezik, mert egyrészt nyilván az életmódból fakadólag étkezésből, de aki nagyon sokan vagyunk, akik elkezdtek így nem észrevenni. Tehát én például tök vakon voltam, ezt is mindjárt elmesélem. Szóval a lényeg, hogy ami a has körülre makacsul ragaszkodik, és nem mozdul le diétával, tornával és semmivel, és ez tuti, hogy a kortizol, magas kortizol szinttől van. Ugye a stressz, a félelem, ezek mind elkezdenek egy ilyen üs vagy fuss állapotot teremteni, és
az pedig felemeli a kortizol szintünket. A magas kortizol szinttől pedig megnő ezek a mikrogyulladások, már egy korábbi videómban is beszéltem róla, ezek a mikrogyulladásokról, ezekről még mit sem tudunk, nem fájnak, nem csípnek, nem rúgnak, nem harapnak, mégis léteznek, és ezek után, ami után krónikusan gyulladásunk van a szervezetünkben, elkezdenek különböző területeken, attól függ, hogy félelem, vagy stressz, vagy szóval mi az alap, amitől a gyulladás keletkezik. Minden betegségnek az első, a nulladik pontja, vagy az első, ezek a mikrogyulladások, és akkor ki hova, akár minimálisan genetika, de főképpen az életvitel, meg a téma, amire ki van hegyeződve az idegrendszer, vagy a félelem, oda fog. Úgyhogy most már én ott tartok, hogy a nyelvem első felén, nem fogom most itt nyújtogatni a nyelvemet, de hogy valakit érdekel, szívesen meg is mutatom. Ezek a hosszanti több csíkok, meg keresztbe is voltak, ezek szépen töltődnek föl, egyre egészségesebb szerkezetű a nyelvem. Hátul és a manduláimon is folyamatosan látom, mondjuk úgy, hogy pár napról pár napra, de hétről hétre mindenképpen, hogy gyógyulok. És mindeközben úgy fogytam le, most már vagyok 55 és 56 kiló körül, és úgy fogytam le ezt a körülbelül 10 kilót, hogy abszolút nem az, hogy keveset ettünk, hanem bőségesen eszünk. Körülbelül olyan 3 hete tudok tartósan, szűk 4, de 3 biztos, úgy tornázni, ahogy én azt magamtól elvárom. És hogy miért mondtam, hogy vakon voltam? Én 20 éves korom végéig még 49 kiló voltam. Nem tudtam átlépni az 50-et. Mindent ettem, diótól a zsíros kenyerig, mindennel próbálkoztam, mert szerettem volna egy kicsit több lenni, és utána is még tartósan sokáig ez az 50 kiló első fele volt. Most már ugye az 55 kilóval most már ezt a tartományt kezdem megérinteni, és mivel ennyire sokáig látta az agyam azt, hogy vékony vagyok, és akár túl vékony is, meg nagyon vékony, ezért amikor így saját számomra meghíztam, akkor egyszerűen nem láttam magamat. Egy fénykép csapott így mellkason, hogy én tényleg így nézek ki. Most ez komoly? Hiába néztem bele a tükörbe, nem voltam magammal elfogult, egyszerűen nem láttam. Ennek biztos van valami tudományos háttere, de a lényeg az, hogy most már elkezdtem megint érezni azt, hogy mint hogyha a testem körül lett volna egy ilyen, és volt is, egy hájréteg, de hogy én ott voltam alatta, de az, ami ott fölötte volt, azt sokáig nem is láttam, és nem is tudtam tőle sokáig megszabadulni. Úgyhogy ebben az elmúlt 3 hétben intenzíven súlyzókkal, saját testsúlyjal végzem a gyakorlatokat, és most már elégedett vagyok, majd fogok hozzá, itt majd mutatok képet, miközben erről beszélek, be fogunk rakni olyan képet, ahol ilyen 64-65 kiló voltam, és hogy ugyanazokban a ruhákban, hogy nézek ki most, és nagyon-nagyon megszerettük ezt az életmódot, meg ezeket az ételeket, és ez azért nem diéta, mert a diétát nem lehet sokáig tartani, csak szűk időtartamba. Ez viszont egy hosszú élethosszig tartó történet, pláne úgy, hogy amikor már tényleg a legmélyebb rétegekből is kiszedte a kipucolódott, krónikusan ott tárolt a kis redőkbe megbúvó, oda nem való vírusok, baktériumok, toxinok, nehézfemek és stb. Társai, amik minket károsítanak, és én most megfigyelem, nekem nagyon gyorsan fogkövesedett a fogam, és most már egy jó ideje azt veszem észre, hogy vagy nagyon belassult, vagy a régi rétegre nem rakódott új, ezt majd fogom hosszú távon figyelni. Ugye olyan recepteket is hozok folyamatosan, amik ebből az életmódból vannak. Zseniális, szuperszónikus receptet fogok hozni, egy ilyen 2 perc alatt megcsinálható ketchupre, persze aki szereti a ketchupot, de én azóta egyszer sem vettem még ketchupot, ha elolvassátok, mi van benne, akkor ti se fogtok, és 2 perc nem érdemes megvenni, úgyhogy mindenféle ilyesmit kísérletezek ki, és zseniális a dolog. A krumpliról azt akartam mondani, hogy honnan lehet tudni azt, hogy ez a szervezet számára
zseniális. Egyre jobban kezdjük érezni, hogy mi az, amit szeretnénk enni, amit kíván a testünk éppen aktuálisan. Tehát van, amikor inkább a karfiolt, és egyszerűen a krumpli az valami elképesztő. Tudom, aki szénhidrát érzékeny, az most csukja be a fülét, de mi, mondom, ez szerint a szisztéma szerint étkezünk, és ennek alapköve egyébként méreg, anyag, mágnes a krumpli, és nagyon durva, mert nem tudjuk megunni. Egyszerűen nem unjuk meg. Nagyon pici vízbe megpárolom gyakorlatilag egy ilyen nagyon nagy lábosnyi krumplit, 2-3 napig különböző módokon, nyilván nem csak ugyanúgy, de van, amikor kifejezetten csak azt kívánjuk enni, hogy párolt krumpli zöldséggel, pici sóval, a férjem eszik hozzá ebből az ominózus ketchupből, én sokszor nem is, és egyszerűen ebből is lehet tudni, hogy a szervezet eszméletlen okos, csak túl van terhelve, és mi nem tudjuk érzékelni, nem tudjuk meghallani, hogy mit szeretne enni. Mert sokkal intenzívebbek azok, amiket a bennünk élő rosszaságok adnak jelzéseket az agyunknak, hogy most egyél cukrosat, egyél édeset, egyél ezt, és különböző, amik nekik táplálék. És amióta most már ugye 4 hónapja ezt így csináljuk, egyszerűen sokkal tisztábbnak érzem ezt az információt, amit a testem jelez, egyébként mind a kettőnkre igaz ez, hogy mi az, amit szeretnénk enni. Tehát egyre hatékonyabban tud pucolni, mert nincs külső terhelés, nincs friss terhelés, és egyre szabadul fel az energiája a szervezetnek. Amit nagyon fontos tudni, hogyha a hasad körül zsír van, akkor biztos, hogy ez belülről rakódik rá, akkor a máj körül már biztos, hogy van zsír, és az rakódik egyre kijjebb és kijjebb. És ez nagyon fontos, hogy ezt lefogyjuk az egészségünk szempontjából, és az, hogy jó minőségi életet tudjunk élni. Nem könnyű, én se tudtam, nagyon sokáig rajtam nem volt extrém sok, csak számomra nagyon kellemetlen volt. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm! Ez neked is tud sikerülni, ha szeretnéd, hogy segítsek, akkor írd meg, keresd meg bármilyen platformon, be fogjuk ide rakni alulra, akár egy e-mail címet, vagy csak írd be, és akkor felveszünk egymással a kapcsolatot. Kriszti voltam, az életfűszeres. Puszi!